Bilincsben kísérték ki a bíróságról a rendőrök tavaly nyáron azt a férfit, aki a gyanú szerint rálőtt régi barátjára Dunakömlődön. Tetteiért most ismét felelnie kell, miután ellene a Tolna megyei főgyészség a napokban emelt vádat. Takaros kis ház, itt dördült el a lövés. A sértett és egy ismerős a tetőn dolgoztak épp, amikor ezt meghallotta a szomszédban lakó, velük jó kapcsolatban lévő elkövető, aki már ekkor ittas volt. A vádlott többször is átment hozzájuk a délelőtt folyamán, hogy beszélgessen velük. Ezek miatt is a két férfi minden alkalommal őt hazaküldte, ne zavarja őket a munkában, amin a sértett egyre inkább megsértődött, és egyik alkalommal, amikor visszatért, akkor meg is ütötte a sértettet. Később addig hergelte magát, míg magához nem vette a távcsővel és házilag barkácsolt hangtompítóval ellátott kis puskáját, és a saját udvaráról rálőtt az áldozatra, aki ennek következtében életveszélyes sérüléseket szenvedett. De nem csak emiatt kell felelnie, ugyanis a fegyvert, amivel leadta a lövést, és a lőszereket is engedély nélkül tartotta otthon. Sőt, ugyancsak engedély nélkül beszerzett egy második világháborús robbanóanyaggal felszerelt löveget is. Így most már emberölés kísérlete, valamint lőfegyverrel és lőszerrel való visszaélés büntette mellett a robbanóanyaggal visszaélés is szerepel a vádiratban. Az ügyészség fegyházfokozatú szabadságvesztés büntetés kiszabását, illetve a közügyek gyakorlásától eltiltását szorgalmazza halmazati büntetésül. A meglőtt férfi azóta már jobban van, de a májátért lövés miatt maradandó károsodást szenvedett.